Tervkereskedelem. Maffia. Eskény István bemutatja. Évek óta már oroszokkal üzletelek, mert a munka nem jó fizet, bazd meg. A kocsi megy, Kölhany Blácsenko vezet, mellette ő Zsolti, ő is egy jó lengyel gyerek. Lehet, hogy valaki még rábasszik, mert tudod, egész éjszaka a kocsi vadászik. Hogyha valakit elkapnak éjszaka, annak az volt már az utolsó bulia. Az oroszok bort tettek a pohárba, a csávó meg a barátnője bulizott a diszkóba. Hajnal 1:30-kor hozták őket a gyártelepre le, ahol kivágták a szerveiket. Az üzlet pereg, a maffia dolgozik, tudod mi van, bazd meg? Mercedes-szel rabolták el a gyereket meg a barátnőjét, akit már a 7-en műtenek, egy kínai nő. Orvosi ruhába a belledet, a májadat kivágja. Így működik az üzlet már hónapok, évek óta Németországban. Szervkereskedelem, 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 maffia, szervkereskedelem, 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 szervkereskedelem. A fent a 7-en ebben az elhagyatott épületben működnek a dolgok, ide hozzák az oroszok azokat az embereket, akiket elrabolnak. Lehetnek azok fiatalok, öregek, teljesen mindegy, mert kivágják a belledet, az ebédet, a vesédet. Japánok, kínaiak, oroszok, ezek az emberek, akik szerveket vesznek. Feljelentéseket tettek, a csávó meg a spanyai nem találták meg a barátnőjüket. A rendőrség nyomozott, de nyomokat nem talált, bazd meg. Eltüntették őket. Így működnek az üzletek. Szervkereskedelem.